Szóval, bum! Pár héttel ezelőtt volt egy csapdafesztivál az országban, ahova mentem az otthonfiammal. Mindenki és az anyja elment ebbe a kurvába. Én beszélek azokról hatalmas kültéri fesztiválokról, ahova minden nagy név eljön. Szóval hallgasd. Soha nem csóró még egyszer, fiú. Jégfűszer. Kis csónak. Jövő. Csak hogy így néhányat megnevezzek. Az egész ország zümmög. Otthon fiamnak vannak kapcsolatai. Nem csak, hogy a hátsó színpadhoz bírtunk bemenni, hanem még szervezett még nekünk 2 embert is. Mutassa nekem a rosszacskákat, akikkel fogunk találkozni. Én már tudtam, hogy gyújtott lesz az este. Felraktuk a legkeményebb felszerelést, és kukka véletlent. Pont amikor odaértünk, Kisbaba a színpadon, az ő nagy slágerjával. Túl erősen csöpög. Az atmoszféra elektromos. Az egész tömeg megőrült. Látok valakit lejönni a színpadról. 21 vad. Egyből körbevették a rajongók. Mindenki kért tőle képet. A faszugrálás ment 1000-rel. Nem fogok hazudni, teljesen elvesztem a szószban, amikor megpöccintette a vállamat az otthonfiam. Annyit mondott, itt vannak kutya. Hátrafordulok, és itt vannak a madarak. De amikor mondom neked, semennyire nem néznek úgy ki, mint a képen. Szóval ezek a kurvák máshogy vannak fölépítve. Mint egy hűtő vagy valami. Egyszerűen nem adják. Egyértelműen macskahalazva lettünk. És én készen álltam merülni a helyszínen. De az én haverom csillagászatilag lent volt. Beszél ilyeneket. Á, tesó, nyugi, ezek csak a szögek. Milyen szögek, tesó? Ezek a kurvák tapsoltak, és ezt te is tudod. Ne játsszál, család! Nem akartam elszárnysegéd lenni, és ezért hűtögettünk velük egy kicsit. 10 perc után már a fiam is elfáradt az ő történeteikből, hogy a férfiak szart sem érnek. Megfogtuk a pillanatot, és eltűntünk a tömegben, mint valami Houdini szar. Jó döntés volt, mert az éjjel azután egy film volt, és még belefutottunk pár rosszacskába, akikkel már tiszta rezgés volt az egész.